Gyermekként álmodtam, és azt hittem úgy lesz. Hittem az életben, és nem fájt a szívem. Tudtam, hogy én váltom meg majd a világot, s láttam a jövőmet, és semmi sem bántott. Yes! Lelkemben mindig ott volt valami dallam. Tudtam, hogy elmondhatok bármit egy dalban, és hogyha szeretné, elszállok innen. Ez a dal majd repít, a szárnyán visz engem, de miért csak én repüljek, hogyha más is szállhat? De miért nem adja a dalban a szárnya az egész világnak? Ez a dal most szám, és lehet, hogy a Sharont megtalálja, és így ismerhet engem, hogy mi az, amire szívem vár. Én is szállok egy dallam, magasan repülök most felé, neked adom egy dalt, és vele együtt a szívem is tiéd. Csókolok mindenkit, Sharon volt a közreműködő, Légy szíves a producer, és én voltam, mint előadó művész. Viszlát!